Vezetett meditáció fejfájás oldására. Helyezkedj el kényelmesen. Ülj vagy feküdj le úgy, hogy a tested teljesen ellazulhasson. Csukd be a szemed, és vegyél egy lassú, mély lélegzetet. Majd fújt ki. Érezd, ahogy a légzésed minden kilégzéssel puhán oldja a feszültséget. A vállad, a nyakad, az arcizmaid is elernyednek. Most finoman irányítsd a figyelmedet a fejedre. Pontosan oda, ahol a fájdalmat érzed. Képzeld el, mintha belülről rá tudnál nézni erre a fájdalomra. Figyeld meg, milyen formája van. Lehet kicsi, vagy nagy, éles, vagy tompa. Csak hagyd, hogy megjelenjen, csak engedd neki. Most nézd meg, van-e színe? Figyeld meg azt is. Milyen érzése van ennek a fájdalomnak? Neveznéd hidegnek? Forrónak? Szorítónak? Löktetőnek? És talán van illata is? Lehet füstös, nehéz, vagy édes, vagy ibb, savanykás. Engedd, hogy minden érzékelés, ami jön, szabadon megjelenjen. Ha látod a formát, színt, érzed az illatot, vagy hőmérsékletét, kérdezd meg magádtól. Mire emlékeztet engem ez? Lehet, hogy egy tárgyra, lehet, hogy egy régi történet, lehet, hogy valami mást ugrik, eszedbe jut valami. És aztán kérdezd meg újra. Mivel kapcsolódik ez össze? Mikor éreztem utoljára ugyanígy? Engedd, hogy bármi előbukkanjon. Egy kép, egy emlék, egy érzés. Nem baj, ha homályos. Bízzal benne, hogy pont annyit enged megmutatkozni, amennyi most szükséges. Ahogy meglátod, vagy megérted, mi húzódik a fájdalom mögött, képzeld el, hogy egy lágy, meleg fény körbeöleli. Ez a fény átjárja, átmossa, megtisztítja. Lélegezz vele együtt. Belégzéssel hozd be ezt a gyógyító fényt. Kilégzéssel engedd el a feszültséget, az illatot, az érzést, amit már nem kell magaddal cipelned. Mondd meg magadnak halkan. Elfogadom, amit most megláttam. Engedem, hogy ez az energia átalakuljon bennem. Megérdemlem a könnyedséget
és a tiszta fejjel gondolkodást. Megengedem magamnak, hogy egészséges legyek. Maradj ebben a fényben, még néhány lélegzetvételig. Figyeld meg, hogy a fájdalom talán enyhül, átalakul, vagy lassan elillant, mint egy feloldódó illat. Vegyél egy mély, éberítő lélegzetet. Lassan nyisd ki a szemed, és engedd, hogy a napot könnyedséggel folytatódjon. Emlékezz, a fájdalom néha üzenet. Ha szeretettel ránézel, és megengeded neki, hogy beszéljen, már nincs dolgod vele. Gyakorold ezt újra és újra. És ha egyedül nem megy, mindig kérj támogatást. Egészségedre!